Jelszótároló program használata. Jelszótároló programot legegyszerűbben a Vint honlapjáról tudjuk letölteni. Belépést követően bal oldalon a partner menüben hasznos programokra kattintva, az aljára tekerve egy jelszótároló program linket találunk, erre kattintva letöltő oldalra kerülünk, jobb oldalon találjuk a Windowsos alkalmazásnak a letöltő linkjét, erre kattintva egy rövid várakozás után el fog indulni a letöltés, fájl mentésére kattintunk balegérgombbal, szokásos helyre letöltődik, ha letöltődött, akkor pedig el tudjuk indítani dupla egér kattintással, a futtatásra telepítést követően a Start menüből el lehet érni a programot. Ha a keresőbe elkezdem gépelni a nevét, akkor megjelenik. Rákattintva az ikonjára a már általam beállított fájlt kívánja megnyitni. Ha nincsen még ilyen, akkor a Cancel gombot megnyomva egy üres adatbázis fájlt kapunk. Az adatbázis fájlt úgy tudjuk létrehozni, hogy új gombra kattintok, ennek a New Database nevet fogja adni. Alapból, ha ezt át akarom nevezni, akkor ki tudom jelölni, és elnevezhetem jelszónak, vagy valami másnak. Menteni célszerű olyan helyre, ahonnan el fogom tudni érni több helyről is, az interneten keresztül ezt meg tudom osztani. Én a Dropboxot használom, de hogyha valakinek szimpatikusabb, akkor használhat egyéb más programot is, például a Google Drive-ba is akár elmentheti. Visszalépek a Dropboxomba, és ide elmentem. Elmentés után egy mesterjelszót kell megadni. Ezt, hogyha ezekre a pontokra kattintok, akkor látni fogom, hanem akkor csak a pontokat látom. Célszerű kisbetű, nagybetű kombinációkat létrehozni, és neveket, számokat is tenni bele, hogy biztonságosabb legyen. Minél hosszabb ez a jelszó, annál biztonságosabb. Megismétlem. Mutatja, hogy ez közepesen biztonságos jelszó, és mivel interneten is akarom használni, ezért létrehozok hozzá egy kulcsfájlt, amit csak azokon a gépeken lesz megtalálható, amelyiken én használni kívánom a programot. A keyfájlt úgy hozom létre, hogy bekattintom a jelölőnézetet, majd a Create gombra kattintva egy jelszó keyfájlt hoz létre, ide az asztalra fogom menteni, tehát ezt nem a Dropboxba mentem, hanem az asztalra mentem, vagy a számítógépemben egyéb helyre, és itt pedig a szürke mezőn az egeret húzogatva, addig húzogatom, ameddig el nem éri a 256 bitet a titkosításnak a kulcsfájl mérete. Ha ez megtörtént, akkor leokézom, és ezzel létrehoztam gyakorlatilag az adatbázist, ha az OK-ra kattintok. Az adatbázis beállításoknál különböző beállításokat módosíthatok, ezt nem fogom megtenni, OK-val egy alapbeállítást fogok kapni. Kapok benne két
bemutató fájlt, ezeket akár ki is törölhetem, ha akarom, akkor megnézem, hogy néz ki egy ilyen próba. Felhasználó neve és a jelszót lehet itt látni, illetve azt, hogy hol van ez az URL, ahol ezzel be lehet lépni. Ha létre akarok hozni egy új jelszót, például egy internetes jelszót akarok tárolni, a bázisnet jelszót, akkor az internet mappába kapcsolok az alkalmazásba, és létrehozok egy új jelszó fájlt. Megadom a nevét, bázisnet, megadom az én user nevemet, tehát azt, amit kaptam a Win-től, és a passwordot is beállítom. hanem azt, amit kaptam. Most például okán beírom azt, hogy Géza. Ugye, hogyha látszik, akkor elég egyszer megadni, ha nem látszana, akkor kétszer kell beírni. Ha úgy adom meg, akkor látható, hogy itt kétszer kell beírni. Ha ez készen van, akkor leokézom. Innentől kezdve ez el lett most mentve, mint új jelszó, de nincs elmentve az adatbázis, ezért azt is meg kell tennem, ezt a kék kis ikonra kattintva megtehetem. Innentől kezdve emlékezni fog a program az én jelszavamra, és ezt bármikor megnézhetem. Nézzük meg, hogy hogyan tudom megnyitni. Most kikapcsolom. A KeePass programot megkeresem, ha nem találom, akkor elkezdem gépelni. Rákattintok. Itt fogja mutatni, hogy most melyik jelszófájlt akarja megnyitni. Jelen esetben a Dropboxban lévő jelszó.kdbx adatbázisomat. Ugye ezt szeretném most tenni. Mesterjelszót kell használnom, ide megadom a mesterjelszavam. És ellenőrzöm, hogy a kulcsfájlt is látja-e. Ha nem látja, vagy nincs megadva ezen az eszközön, akkor a kis mappára kattintva ezt kiválaszthatom. És az asztalon vagyok, ugye. És OK-ra kattintva megnyílik az én adatbázisom, és itt a bázisnetes jelszavamat meg tudom nézni a későbbiekben bármikor. Ha ezen változtatni akarok, akkor egyszerűen csak fogom, és átírom Jóskára. És azt mentem el. Utána mindig az adatbázist is menteni kell.